Szeretettel köszöntöm Önöket, az Együtt magazint látják. A mai műsorban ellátogatunk egy különleges divatsorra, majd egy pszichológus segítségével megtudhatjuk, hogy miért fontos, hogy a lelki egészségünkkel is foglalkozzunk, végül pedig egy tavaszváró táncházba invitáljuk Önöket. Tartsanak velünk! A Hölgyeké volt a főszerep a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központban, ahol vásár és tanácsadás várt mindenkit. Az itt bemutatott kollekciókat már a tavasz inspirálta. Divat bemutatóval egybekötött vására vártak mindenkit március első szombatján. A délután első felében a látogatók borkostoláson, smink és stílus tanácsadáson vehettek részt, valamint lehetőségük volt nézelődni a szebbnél szebb darabok között, és ha volt köztük olyan, ami igazán megtetszett, meg is vásárolhatták azt. A ruhák a B72 stúdió tervezői által készültek, a legújabb tavaszi kollekcióikat hozták Fehérvárra. A legújabb kollekcióinkkal készültük, több tervező található, három ruhatervező, illetve én magam a táskákat tervezem a húgommal együtt, de ő most nem tudott itt lenni, és alapvetően ilyen kicsit ilyen tavasziasabb kollekcióval, tehát itt színekben, fazonokban készültünk. Ezek között minden hölgy megtalálhatta a saját stílusának megfelelőt, válogathattak alkalmi és hétköznapi öltözékek közül. Ezek a kollekciók úgy néznek ki, hogy van az Asbot márka, az egy kicsit ilyen alkalmi vonal, ott esküvői ruhák is vannak, van a utcai, illetve egy kicsit ilyen business casual, de többnyire az alkalmi vonal, illetve esküvői ruhákkal is készültek a lányok. Mindezek mellett az egyik grafikai tervezéséről híres divatmárka is szerepeltette magát a vásáron. Van a Dinárt tervezője, saját maga által kreált grafikákat jeleníti meg a ruháin. Ő most egy teljesen új kollekcióval, új fazonokkal jött, amit most először Székesfehérváron ezen a rendezvényen mutatunk be, vagy mutatnak be. Van a Helga Tóth, az ő márkája. És a Tóth Helga és a Helga Tóth a márka neve. Ő pedig egy vegyes kollekcióval készült, van köztük alkalmi ruha, van köztük olyan is, ami kicsit business look, ami rajtam van, az is egy Helga Tóth ruha. Emellett színes táskakínálattal is készültek a kollekció megalkotói. Próbáltunk olyan táskákat hozni, ami különböző életvitelhez lehet használni, alkalmazni, tehát akár munkába, akár egy koncertre, vagy esküvőre megyünk, mindenki megtalálja azt, amit keres. Az este folyamán egy divatbemutató keretében mutatták be a teljes kollekciót, ahol az érdeklődők modelleken is megcsodálhatták a díszesebbnél díszesebb ruhakölteményeket. Nem csak a testi, a lelki egészségünkkel is fontos, hogy foglalkozzunk. Mindenkinek lehetnek rossz napjai, ám olykor szakember segítségére is szükség lehet. Erről beszélgettünk stúdiónkban Dorotovics Miléna pszichológussal. Mindenkinek lehetnek rossz napjai, rosszabb periódusai, nem mindenki mindig fit lelkileg. Mikor kell vajon pszichológushoz fordulni, és ciki vagy nem ciki? Dorotovics Milénával beszélgetünk a témáról. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönöm, hogy itt lehetek. Szerintem ez egy fontos téma. A legutóbb, amikor beszélgettünk, akkor szó volt arról, hogy nagyon fontos az én idő,
a magunkra szánt idő, de ugye az is nagyon fontos, hogy a saját lelki egészségünkkel is foglalkozzunk, nem csak a testi egészségünkkel, mert nagyon sokan képesek arra, hogy ha már van idejük magukra, akkor elmennek mondjuk edzőterembe, meg futnak, meg egészségesen táplálkoznak, de azért ugyanúgy a szellemi, a belső egészségünk is nagyon fontos. Igen, ez így van, és egyre jobban járnak már az emberek pszichológushoz, egyre én úgy gondolom, hogy kevésbé ciki pszichológushoz járni. Nem csak a mentális beteg, tehát a diagnosztizált mentális betegségek, mint a depresszió, skizofrénia és a többivel lehet menni lelki gyógyászhoz. Ezeket nyilván pszichiáter és klinikai szakpszichológus kezeli, de van olyan, amikor csak nem mentális betegségről beszélünk, hanem egy nehéz életszakaszról, egy megküzdési válságról, egy krízisről, egy veszteséggyászélményről, vagy egy nevelési tanácsadásról például szülőknek, akkor viszont pszichológushoz célszerű menni. És én úgy gondolom, hogy már a köztudatban azért benne van a mi szakmánknak a létjogosultsága. Igen, mert ugye azért is mondtam ezt a felvezetést, hogy régebben azért az, hogy valaki elmegy pszichológushoz, jó, hát talán ha pszichiáterhez akkor is mondjuk gyógyszeres kezelésről van szó, akkor azt azért jobban titkolja az ember, de hogy tényleg nem volt ez egy trendi dolog. Ma már talán mondhatjuk is, hogy az egyes körökben. Mondjuk, jó, az anyagi vonzatáról ne beszéljünk, vagy illetve szeretném, hogyha majd arról is beszélnénk, hogy mondjuk kell-e ezzel kalkulálni például, vagy vannak-e olyan lehetőségek, amikor nem feltétlen szükséges, de hogy tényleg ma már azért jobban elfogadott, mint régebben volt ez. Igen, jobban elfogadott. Anyagi vonzattal magánrendelésen kell kalkulálni, illetve állami ellátásban nem. Állami ellátásban ugye a kórházakban vannak pszichiátriai osztályok, ahol ugye pszichológusok is dolgoznak, krízisközpontok vannak, tehát a problémától függően nagyon sok helyre lehet menni ingyenes ellátásba is. Én úgy gondolom, hogy a magánellátásoknak nyilván a díja az földrajzi elhelyezkedéstől és sok minden mástól is függ, de ahogy a testünkre adunk, vagy a egészséges táplálkozásunkra adunk plusz pénzt ki a havi büdzséből, úgy a pszichológusra is körülbelül ugyanannyi arányba tudunk kiadni, hogy ezt ápoljuk. Gondolom azt, hogy milyen rendszerességgel látogatunk el egy pszichológushoz, az nagyban függ attól, hogy milyen problémával állunk szemben, és nyilván meg is van az az időkeret, amíg mondjuk, hogyha valaki elmegy egy pszichológushoz, akkor azt mondja, hogy önnek csak 3 alkalom bőven elég, mert túl leszünk rajta, vagy nem tudom, hogy ez mennyire jósolható be előre. Igen, nyilván a probléma súlyosságától függ. Én most a tanácsadó szakpszichológusi munkáról, tehát a konzultációról és kevésbé inkább a terápiáról beszélnék. Itt inkább érzelmi feldolgozások szoktak történni, illetve gondolati úton való átstruktúrása a problémának, illetve különböző képességfejlesztések. Értem ez alatt a döntéshozatali képességet, hogy tudjunk dönteni helyzetekbe, fel tudjuk vállalni a felelősséget, hogy lehet, hogy valaki csak azért jön hozzánk, mert az önismeretét szeretné bővíteni, vagy jobban szeretne kommunikálni. Nagyon sokan nem tudnak nemet mondani. Meg kell őket tanítani arra, hogy igenis hogyan kell asszertíven kommunikálni, úgy mondani nemet, hogy az mind a két felnek egy win-win győztes-győztes helyzetet hozzon ki. Van, akinek az önértékelését, az önbizalmát kell egy kicsit megerősíteni. Tehát, hogy képességfejlesztés, önismeret, az érzelmeknek a tudatosabb átélése, hogy miért is alakult így a helyzet, családi mintáknak egy kicsit a feltérképezése, hogy miért is viszünk tovább hiedelmeket, vagy olyan dolgokat, amik már nem szolgálnak minket. Amíg a terápiában, ott már ugye kicsit a múltba is visszamegyünk, akár generációs mintákat is felpróbálunk oldani, amiket már aminek már elmúlt a funkciója, és már csak hátráltatja az egyént. Legtöbbször ugye úgy vagyunk bekütve a kis pszichénk, az egónk, hogy énvédő mechanizmusok, tehát ilyen elhárító mechanizmusokat használunk azért, hogy a minket érő negatív hatásokat a kis egónk, a kis lelkünk ne érje olyan sok negatív. Ilyenkor szoktunk tagadni dolgokat, vagy bagatelizálni, lecsökkenteni a problémát, vagy elkerülni. Vagy másra hárítani. Vagy másra hárítani, projektálni, igen, kivetíteni, hogy ő a féltékeny, ő az irigy, holott én vagyok. Tehát, hogy nagyon sok ilyen elhárító mechanizmusunk van,
És ezeknek például nyilván van egy jó funkciója, mert megvéd minket, de a túlzásba visszük ezeknek a használatát, az már konfliktus szül, akkor már nem saját magunk vagyunk, tehát generál olyan élethelyzeteket, olyan konfliktusokat, olyan problémákat, amik nélkülük nem lennének. Tehát ezekre próbál egy tanácsadó pszichológus így rávilágítani közösen a kliensen. Tehát mondhatjuk azt, hogy nagyjából egy ilyen életvezetési tanácsot is tud kapni, hogy mondjuk hogyan cselekedjen. Igen. Amíg mondjuk egy klinikai szakpszichológusnál, vagy egy pszichiáternél ugye maga a páciens a beteg idézőjelbe címkét kapja, addig nálunk kliens címkét kap, tehát nincs benne, böngötte betegségtudat, inkább csak egy segítő, hogy is tudod, akár mint mondjuk egy, ha testeddel van gond, fáj a hátad, elmész orvoshoz, elmész gyógytornászhoz, és akkor ő segít neked ebben, ugyanígy a pszichológus a lelkedbe segít megismerni egy kicsit, hogy te milyen is vagy, hogy vagy összerakva, és hogy tudnál a legoptimálisabban működni, megmutatom olyankor a erőforrásait a kliensnek, hogy hogyan tudnál mozgósítani, sokszor ugye az igényeket, a vágyakat, hogy az én idő műsorban beszéltük, hogy sokszor nem tudjuk, hogy milyen igényeink és motivációink vannak, ebbe tudok segíteni, hogy ezt felhozzuk, hogy mi is az, ami a célunk lehet. Tehát inkább a konzultációk, ezek egy ilyen 6-8-10 alkalmas sorozatok, míg a terápia mélyebb, akár évekig tartó folyamat is lehet. Hát ebben segítünk. Menjünk egy picit az elejére vissza, mert arra kíváncsi lennék, hogy milyen tünetek alapján, illetve ha mondjuk valamit észreveszek magamon, akkor tényleg mi az, amikor már el kell gondolkodnom azon, hogy na jó, akkor most tényleg elmegyek és felkeresek egy szakembert. A pszichiátriában, ha leegyszerűsítjük, mindegyik megvannak a tünetek, gyakorisága, intenzitása, ami alapján valaki egy diagnózishoz elér egy diagnózis szintet. De ha nagyon lecsupaszítjuk, akkor a funkcionalitást szoktuk mondani, ha megzavarja a funkcionalitásunkat, de most funkcióink vannak az, hogy el kell menni a munkahelyre dolgozni, feleségnek kell lenni, apának kell lenni, akár gyereknek még, ha nagyszülők vannak, tehát ugye a több szerepünkben nem tudunk funkcionálni, nem tudunk létezni, akkor mindenféleképpen javaslom, hogy menjen el az ember szakemberhez. Ez lehet az, hogy nem tudok aludni, étvágytalan vagyok, rossz kedvű vagyok. Tehát, hogy rengeteg fajta olyan dolog, amiben úgy érezzük, hogy eddig tudtunk hozni egy 80-90-100%-ot, de most csak egy ilyen 30-40%-on tudunk kiteljesedni ezeken a területeken. Akkor mindenféleképpen javasolt, hogy felkeressünk egy segítő szakembert. És ez mondjuk most magamról beszéltem, de ha mondjuk a páromon veszem észre azt, hogy ő ráférne rá egy ilyen dolog, akkor nem biztos, ezért elég sokan ellenállóak, és azt mondja, hogy jó, hát én nekem nincs gondom, vagy ha van gondom, majd én megoldom. Hát igen, ez a mi szakmánknak a neheze, illetve a családban is ez nehéz dolog, hogyha látjuk, hogy valakinek problémája van belül, küldeni nem lehet, mert hogy a pszichológus és a kliens közötti kapcsolat mind a két félnek a 100%-os elköteleződési motiváción kell, hogy alapuljon. Tehát, hogyha ő küldik, akkor az már eleve a kapcsolat eleje nem olyan, mert ő küldve van, ő a fekete bárány, ő vele gond van, tehát, hogy nagyon sok olyan folyamat van mögötte, amit elsőnek le kell szedni, hogy oda tudjunk jutni. Amikor valakiben megérik az a gondolat, hogy akkor most már szeretnék egy külső szakértőt, aki mondjuk nem rokon, nem barát, hanem egy szakember, aki elfogulatlan, előítélektől mentes, nem ismeri ugye a kliens, tehát nem fog kéretlenül tanácsot adni, mondjuk, mint egy családtag, vagy egy rokon, aki ugye jobban tudja, hogy hogyan kéne. Tehát ha megszületik benne ez az igény és ez a gondolat, akkor van értelme dolgozni, de küldve az nem olyan. Most már azért valamennyire említetted, hogy mi történik, de egy kicsit vesézzük ki azt is, hogy mi történik. Tehát elmegy az ügyfeled, vagy a kliensed, vagy betegnek ne hívjuk, akkor mi történik? Egy személyes gondolomfelmérés történik először, és utána milyen lépések vannak még? Hát az első mindegyik találkozás egy 45-60 perces idő intervallumban történik, tehát egy órás körülbelül egy ilyen találkozás. Az intenzitása lehet heti egyszer, kétszer, lehet havonta egyszer, lehet két hetente, tehát ez a kliens és a pszichológus közötti megállapodáson, a problémától függően, lehetőségektől függően alakul ki. Hát nyilván első interjú, beszélgetés, panasznak a felvétele, miért is került ide, mi az, ami okozza, és hát egy-két alkalom azzal telik, hogy meghatározzák ketten, hogy mi az, amin dolgozni kell. És amin dolgozni kell, mi a probléma, és meghatározzák azt, hogy mi a cél. Tehát, hogy mi legyen az, amit, hogyha elérünk közösen ebbe a konzultációs helyzetben, akkor tudjuk, hogy
megoldottuk a helyzetet. Ez lehet az akár, hogy ő tud mondjuk nemet mondani, vagy a dühét tudja kezelni, vagy átalussza az éjszakát, tehát nagyon sok lehet a cél, a közös cél, ezt megbeszélik a klienssel, és utána kezdődnek igen olyan beszélgetés, nyilván az a legelső, olyan kérdések, olyan értelmezéseket ad a pszichológus, vannak nagyon jó kis játékok, én nagyon szeretek használni játékokat, mert azt vallom, hogy a felnőtteknek is kell a játék, és próbálom mindig játékosan ezeket az önismereti dolgokat előhozni, akár kártyákkal, vannak kérdőívek, tesztek, rajzolunk, hogy megismerje egy kicsit önmagát, hogy miért is csinálom én ezt konfliktus helyzetben, miért reagálok így, miért érzem ezt ilyenkor, miért van lelkiismeret tudásom, kell, hogy legyen, nem kell, és ezeken így végigmegyünk, megismeri önmagát, hogy mi az, milyen képességekkel rendelkezik, milyen erőforrásai vannak, milyen lehetőségei vannak, és a végére kialakul egy olyan közös munkából, nyilván a kliens által hozott döntés, hogy mi az, amit ebből tovább visz. A körülmények nyilván befolyásolnak egy csomó mindent, meg a múltunk. Igen. Gondolom, hogy az is valamilyen szinten feltárásra kerül. És egy fontos dolog azért az, hogy a személyiségünk, a személyiség jegyeink azok mennyire változtathatók meg? Mert ugye nyilván egyes helyzetekben az, hogy mondjuk én nem tudok például egy helyzetben úgy viselkedni, ahogy mondjuk egy másik ember, és az nekem mondjuk szorongást okoz, mert ebből mondjuk problémáim lesznek, az lehet, hogy azért van, mert nekem ilyen a személyiségjegyem, és ebből nem fogok tudni, ha amíg élek, kimozdulni. Igen, nagyon jól mondod, vannak olyan, tehát van egy alaptemperamentumunk, vannak gyorsabb pszichomotoros tempóval, egyszerre több dolgot képes csinálni valaki, van, aki kicsit lassabban jut el ugyanoda, van, aki olaszos temperamentumos, valaki kicsit visszahúzódó, tehát van egy alapszemélyiségünk, alap rezonanciánk, ami nyilván nem fog változni, de azokat a képességeket, hogy kommunikálunk, hogy oldunk meg konfliktust, hogy küzdünk meg egy problémával, érzelmeinket, hogy mutatjuk ki, azok azért tanulhatóak. Tehát, hogy ez is az is. Marad is, és lehet rajta dolgozni is. Nagyon sokféle problémával küzdünk, azért itt a műsorunk, illetve beszélgetésünk végén említsünk egy párat, mert hogy azért tényleg vannak olyanok, amikor már lehet, hogy a határát súrolja annak, hogy nem feltétlenül pszichológushoz kell fordulni, hanem mondjuk komolyabb kezelésre szorul az illető. Gondolok itt például a különböző függőségekre, hogy például valaki az alkoholhoz fordul, és lehet, hogy azt mondjuk nem ismeri fel, hogy ott probléma van, vagy gyógyszerfüggő, és sorolhatnám. Igen, hát a függőségeknek ott azért nagyon erős élettani hatása van a szervezetre, tehát ott mindenféleképpen pszichiáter, orvos az, aki ezzel kell, hogy foglalkozzon. Amikor már a test eljutott oda, hogy megkapta azt az ellenanyagot, illetve azt a hozzászokást, hogy nincs függőség, akkor utána már lehet pszichológusi munkával segíteni, hogy ne is forduljon elő többet, és hogy vajon miért a függőséghez nyúlt az illető megoldani a problémáit, de a addiktológia az orvosi, tehát az pszichiátriai és kezelést igényel eleinte. És milyen más jellegű olyan problémák vannak, amire azt mondanád, hogy ott már akkor forduljunk másik szakemberhez? Hát amikor, amit az előbb meséltem, tehát hogy amikor a funkciónkban teljesen leromlunk, és nem tudjuk ellátni a feladatainkat, akkor mindenféleképpen elsőnek egy pszichiáter szakorvost keresnék föl, mert akkor már a pszichológiai konzultációhoz, pszichológiai terápiához sincs elég energiánk, elég erőnk. Tehát, hogy akkor, amikor már annyira szétcsúszott, tehát, hogy lehet valaki depresszív hangulatú, hogy nincs kedve, hogy nem tudja átélni az örömöt, de el tud menni dolgozni, eszik, alszik, tehát, hogy de a hangulata depresszív. De aki mondjuk mély depresszióban van, az nem kell ki az ágyból, öngyilkossági gondolatok is előfordulnak, tehát, hogy ott már mélyebb és komolyabb a probléma, amit elsőnek orvosi szakértelemmel kell diagnosztizálni. Hát reméljük, hogy senki nem jut el idáig. Én köszönöm, hogy itt voltál és meséltél nekünk erről, mert ez is egy nagyon fontos dolog, hogy a lelki egészségünkkel is törődjünk. Igen. Köszönöm szépen. Köszönöm. Tavasz köszöntő huszáros táncház várta az érdeklődőket a Malom utcai táncházban. Népi gyermekjátszókkal, kézműves foglalkozásokkal, mulatságokkal készült az Alba Régia Tánc Egyesület. Thank you.
szinte teljesen megtelt a táncház emeleti szintje. Ügyes kezek dolgoztak azokon a kokárdákon, amelyek nemzeti színekben pompázva idézik meg az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hangulatát. Március 15-e alkalmából kokárdát készítünk, filcből, van benne egy kis vágás, varrás, ragasztás. Mennyire könnyű vagy mennyire nehéz egyébként ezeket megalkotni, és milyen formákat lehet készíteni? A könnyűtől egészen a nehézig vannak feladatok a gyerekeknek. Háromféle kokárdával készültünk, lehet szívecskét, egy katonát a fiúknak, és tulipánt, ami többféleképp variálható. Mit lehet látni egyébként a gyerekeken, hogy melyik forma az, ami a leginkább tetszik nekik így, ha már egy kicsit ilyen alternatívabb kokárdát lehet készíteni? Igen, a fiúk nagyon szeretik ezt a kis katona formát, tényleg szerintem is nagyon mókás a kis bajusszal. A lányok inkább a szívecskét választják, és azért a szülőket megfogta, azt hiszem, ez a tulipán forma is. Először ki kellett vágni a sapkáját, és akkor ilyen fehér és zöld pöcsöket ragasztottunk rá. És akkor megrajzoltuk filccel a szemét, bajszát és száját. És hátulra pedig gémkapocsot ragasztottam. Voltak, akik nem először érkeztek a kis alkotóműhelybe, és már nagyon várták az első tavaszi táncházat is. Járunk ide a lányokkal táncházba, és nagyon szeretjük. Lányok nagyon értékelik, nagyon sokat fejlődtek és tanultak belőle, tehát így sok élmény meg örömet kapunk innen ettől a közösségtől. Másrésztről meg tudomásukra jutott, hogy ez egy olyan esemény, ahol támogatjuk az ukrán menekülteket, és szerettünk volna ezt hozzájárulni. Itt az óra, aki vitéz fel a lóra. Itt az óra, aki vitéz fel a lóra. Megjöttek a fehérvári huszárok címmel, lovacskázással, katonaválasztójátékokkal várták a kisebbeket és nagyobbakat, szüleiket az este folyamán. A jókedvű kikapcsolódás során mindig tanulhatnak is a résztvevők. A mai témánk a megjöttek a fehérvári huszárok, az 1848-as forradalomra és szabadságharcra fogunk megemlékezni. Ehhez kapcsolódó gyerekjátékokat próbáltam összegyűjteni. Mit lehet tudni ezekről a játékokról, illetve a lépésekről? Mennyire nehéz, vagy mennyire könnyű elsajátítani ezeket a lépéseket? Hát leginkább kisgyerekekre számítunk, hogy ők jönnek, tehát óvodás korosztály. Így a legegyszerűbb gyermekjátékokat szoktuk ilyenkor játszani, illetve a végén van egy kis ösztánc, ahol az alaplépéseket, mezőföldi alaplépéseket szoktuk elsajátítani. Most is lehetőség volt arra, hogy a néptáncot kipróbálják, gyakorolják a táncházba látogatók. A Kárpát-medence tájegységeit járták körbe a gyermekek és a felnőttek, elsajátítva a lépéseket a Galiba zenekar muzsikájára. Ez volt már az Együtt magazin, köszönjük, hogy velünk tartottak, szép estét kívánok, viszontlátásra!